Hújjá, basszus. Egy kisre rakom. Kemény azért. Folyószellemen állunk McCoy. Azaz, Team Koi vs. Team Jaja. fogyatékos. Temé, namé, blablabla. Temé, bobé. De így is lehet nyomni, hogy namé. Namé. Na, mi van? Na mi Ha. Inkább a Geri viccek. A lábak fura dolgok. Na, most mindenki. Álljunk majd ki és ott csináljuk. Na, viszont Ez Zai, monda. akkor most kérnénk szépen a Power Rangert majd, jó? Mert most mehet, most sokan ami. Azt sem tudom melyik skinje mit csinál. Szóval itt vagyunk minden 5-1, gyerünk, kezdjük el! Ők is csinálják. Melyik skin aztán? Isten, debilek. Húztak a halak. Úristen, mi lesz itt? Sok nevetést az anyag. Mondom, hogy igen. Szuf! Ne! Megmossuk a kis faszodat is! ADT, Nami! Purple DT Peter! Halál, That's my opinion. Ajaj. Mennyi hírt kaptak. Te így 4 healer van melletted, nem kell az. Úgy dönteni. Megvan. Hát figyelj már 4 AP-n, ami elnyomja az ultiát, bazen, hogy jön a Tsunami Keci. Hú. Ne nyomjátok az ultit, vagy egyszerre nyomjuk. Az jó lesz. Valakit elkapunk Q-val és egyszerre elnyomjuk. Ebből zonya lesz. Rossz nem, mint a kartusult. Azt a HP-t az meg. Jó. No Wise, megmentünk. Ne! Az a vagy nincs manán. Köcsög Nami megölt, meg a Szegény többit Sherry sportolta. De ő úsz ki esen meghalhat. Ja. Te kedves. Gyertek ide hozzám. Várjál, Ott költi az szuper első lenne. szar. Oké, van úszkin. Ulti! Lehet. Mit rá ordít, Keci? ADT, Nami! Küldetésem hív, pozitív. Megvan a basic build. Csomó életem volt. T-Force. Nem. Érdekes, bazeg. Oké. Power Rangers. Go, Power Low van, Rangers. anything. Akkor valakit el kéne kapni. Surprise, motherfucker! Visszavágó! Fú! Mennyi assziszt. No. A tenger sohasem bocsánat. Úristen! Az a víz megráz minket. Jó, nem gondoltad komolyan ezt a HP-t? Bosszú! Úristen, mekkora lag. És akkor köcsögök, ha levegőjük. Te így gondolom Máig megmaxol. hallom a tenger tojásban. Doját. Dajj! Haha, Darknet. Ki? Ultimo! Nem. Oké! Az valami mit keres is köztünk? Már semmi. De elkapta! Hát De jó, hogy basszus, elkaptam. Merry Christmas, have some mana. Ó, fuck yourself. Jó Apádot. fájt.
Van 4400 goldom, vissza kéne már mennem. Még nem voltál meg? Ne csak Még behoztam! Igen? Goldfish be like, bloop bloop bloop, bloodfish be like, bloop bloop motherfucker! Aramhalak előre. Nem menekülsz, nem menekülsz. Ó, nem tudok Hilletek, írni geci. tőletek. Ringat a víz, geci. Az lesz. No, no, no. Na, Miki meghal. Miki, ez Ez az a- alkohol. Na mi? 5000 gold! Na Miki, nem Készüljetek, készüljetek, leutizom majd őket. Megvan az Infinity. Azt tettem. Jön a Ruined King. Lol. Ruined fish, bazd meg. You ruined it! Az elbaszott fal. Hol te úgy átélod a Miklós. Felszíjeszem. Jaj, ne. Hoppá! Hadd érted, ami... Ott én amit szükség kill. Ennyi. beteg. Nézzük Vagy csak DC. Vagy csak DC-n, ami azt a hogy milyen nap. árral szemben. Azt megmosták. Meg most már. Ezt megmosták. Arra mi az az enemy Nami? Dorán, Ring, Infinity, mi a fene? Az már Jó, Isten, ez mi? lehet, hogy tőlem akarja elesni. Apád. Damn dukes. Hoppá, ez az áj. Azt meg Hát hol testére, anyád? Minion. Igen. Én nem látod, Na. valami szipét Ő befagytam. Hallottad? Hallottad? Nem. Igen. Befagytam. Tök jó. Elment a netem. Mi? Nem? Itt Dozd meg, én nem tudom az teljesen anyját. itt vagy, akkor nem fakad. Itt vagy és ütött az inhibitor. Jó, sem itt vagyok. Ne így áll annyit, Miki. Miki. Ígyál egy Stop. pohár vizet. Sorozatgyilkos. Még él? Nomi még mindig él. HP, itt a HP. Elkapott! Megbasztalak. Gyerünk, Magic A Art. pofádat. Aranyhal! Aranyhal! Aramhal. Hullátok. Hát én OP vagyok. Te szemét. Elsüllyednek. Meg az a hülye levegőjű. Az is elsüllyed. A köcsök kifejt a holdkőből. Aranyhal! Aranyhal! Hilmi! Hilmi! Köszönöm. Hajsú. De én megitál. Anyád. Nézzétek a buildemet. Legjobb Boba Fire build. Akkor itt már meg a piros poti. Most, hogy mondtad. Hülye gyerek. Beint egy 3 az enemy szívet, biztos, hogy megint a piros. Látod, csak én ütöm a tudat. Nézd meg. 251. Nézd meg, korákat. GG TV. Bro. Új Nami. Hogy nem jó például. Ez jól esett. Ez kurva jó.